Köszöntöm hallgatóinkat, a stúdióban pedig első vendégünket, Szacsvai László színművészt, a Katona József Színház tagját köszöntöm sok szeretettel. Ez a Rákeltérítő, a Telex egészségügyi segítő podcastja. Én Markovics Ferenc vagyok, én már 6. éve ráktól élő, kemóztak, sugaraztak, többször megműtöttek, meggyógyultam. Sorozatommal arra keresem a választ, hogy a betegeknek milyen testi, lelki és orvosi dolgokra kell figyelnie, ha szeretnének meggyógyulni. Saját példámból is tudom, hogy mindig van remény, soha nem szabad föladni, és hogy milyen sokat segíthet egy-egy sikeres eset megismerése. Ehhez híres, népszerű személyiségeket, érdekes civileket hívtam meg, ha lehet orvosaikkal együtt, hogy meséljék el túlélési történetüket. Szacsvai László a népszerű és jó humorú színész néhány éve a prostatarákgyógyulás hazai nagykövete volt. Piros-fehér pöttyös kendőt hordó Fülöp herceg nevű vizslájával gyakran sétálnak a parlament környékén, mi is ott találkoztunk. Szacsvai Lacival itt ülünk a Schmúz presszóban, nem messze a parlamenttől. Én már azon röhögtem előre, mikor ide jöttem, hogy mi most a rákról fogunk smúzolni. Hát igen, hát nem csak a rákról lehet smúzolni, én majdnem minden nap így smúzolok egy este egy viszki erejéig. Aztán jobban vagyok a tulaj fiával, aki valószínűleg ő lesz a tulaj egy idő után. Nagyon úgy látja a helyzetet, vagy csak reméli, nem tudom. Na mindegy, hát egy nagyon szimpatikus gyerek, és kutyás vagyok én is, ő is, úgyhogy itten el vannak keresztve a kutyák a tilosba, itt vagyunk az... mely tilos kutyát sétáltatni. És nem büntettek meg titeket? Ne, elég sok fényképe van, már be van kamerázva, de már azt hiszem, hogy kezdik megszokni. Úgy reménytelen eset, vagy úgy látják? Hát valószínű, mert x-szer, hát nem büntettek meg, elzavartak, hogy itt nem lehet kutyát sétáltatni. Volt egy ominózus esetem, egy közteres úr jött ide, és azt mondja, hogy itt nem lehet kutyát sétáltatni. Hát gondolok itt a mély garázsra, mert hát arra legjobb talaj a fáknak, meg a fűnek, meg mindennek, mert nagyon jól tudnak a gyökerek lemenni a 7 emelet mély garázsba. Na, és akkor azon az alapon, hogy én előbb jöttem ide, mielőtt lakni, mielőtt itt még garázs volt. Eddigi kutyáim a legelsőt kivéve, mert akkor még nem itt laktunk, ide szoktak. És ha jön a közteres, visszatérve az előző gondolathoz, azt mondja, hogy itt nem lehet kutyát. Mondom, miért nem lehet? Hát gyönyörű a fűje, miért nem lehet itt? Azt mondja, ez a világörökség része. Mondom, ez a magyar vizsla, az igen. Mert hogy harmadik vizsládnál tartasz. Mind a három kutyám vizsla fajta. Hát én ide tettem le a voksomat, noha alapjában én félek a kutyától. Ez érdekes. Van egy ilyen rákújság, Rákliga adja ki. Abból megtudtam, hogy hát 2000-es évek közepén volt neked ez a műtét, ugye? Hát egész pontosan nem tudom, mert hál' Istennek nem tudom, mert már talán el is felejtettem. Hát 2011-es az újság, és akkor az újságíró azt mondja, hogy lassan 5 éve. Lassan 5 éve, hát most mit írunk, 23-at, segít számolni, nem tudom. Hát 11-ben 5 éve, akkor 16-17 éve? Én körülbelül akkor volt a műtét, akkor voltam olyan 58 körül. Hát az egész úgy kezdődött nálam. Teljesen atipikus dologgal. Milyen? Furcsa, szokatlan. Igen. Abban az időben körülbelül egy fél évig külön laktam a nejemtől. Kispesten volt egy házam, még egy nagyszülők háza volt, én örököltem a házacskát, tehát nem volt egy nagy történet. Na nem is húzom, halasztom, annyiszor kiraboltak, hogy az utolsónál föladtam és eladtam az egészet. De akkor az még megvolt, és természetesen semmi térítés nem történt. Hosszas nyomozás után mondták, hogy bizonyíték hiányában, holott én nyitottam rá a betörőkre, ott voltak benn. Nem tudom, milyen bizonyíték kellett volna még. Na, lényeg az, hogy hát eladtam, mert lelkileg nagyon megviselt. Kisgyerekkorom óta jártam oda Kispestre. Hát, amit totálisan szétromboltak. Hát minden több milliós káromban. Gondolok itt cirkófűtéstől kezdve volt egy kis szaunám, azt is szétverték. Hát, szóval borzasztó volt. Na, úgyhogy én már elég öreg vagyok, hogy ezt újból megcsináljam, meg hát
egyáltalán nem volt hozzá lelki erőm, és inkább eladtam. Hát viszont ebből tudtam venni a gyereknek egy házat. Hát nem is ebből csak. Na mindegy, hát a gyereket tudtam vele segíteni, amennyire lehetett. Na most ott laktam, hát a betegségek azok halmozódnak egy családon belőle, hát a nejem is elég súlyos depresszióban szenved. Aztán volt neki egy, én úgy fogalmaztam, hogy hiányzott az iskolából, mikor a gravitációt tanulták, és hát ő kilépett a negyedikről. Hát sajnos ez egy olyan betegség, amikor valamit csinál, az ember nem tud róla. De Laci, és félig már belevágtunk abba, hogy én azt olvastam, hogy nagyon furcsán kiütésekkel kezdődött az egész. Ebbe akartam belevágni, csak kicsit elkalandozott a tenger élmény, amiért az elmúlt 15 év alatt. Na, hát mondom, ott laktam Kispesten, és hát természetesen mikor jönnek a bajok? Hát hétvégén, amikor nincs hova menni segítségért. Elöntött egy kiütés, ami hol a hasamon volt, hol a hátamon, hol lement a combomra, hol, hát egyszerűen azt tudtam, hogy közelben van a László kórház, és hát az ugrott be, hogy ott biztos, nem tudom, megcsípett valami, vagy, tehát ott van, a tudomások szerint van egy ilyen, valaki külföldre megy, ott kap oltást, meg ezt nem. Bementél oda? Hát természetesen volt egy ügyeletes orvos, aki teljesen más szakkal rendelkezett, mint amilyen fölkerestem, hogy valami megcsíphetett, nézzem már meg, hogy itt én. Hát azt mondja, igen, hát majd fölírok majd fenisztilt, meg kenőcsöt, meg hát azzal kenegessel, aztán majd elmúlt. Jó, köszönöm, bekenegettem. Na, nehezül a helyzet, este Balatonfüreden játszottam Szomorú vasárnapot. Rekkenő hőségbe beültem a kocsit, elindultam. Nagy nehezen leértem, mert hát a poklok poklát hőségbe kiütésekkel menni elég nagy. Nagyon viszketett. Hát elég nagy forgalom, és hát nagyon viszketett, és hol a hasamon volt, mikor hátamon volt, az még rosszabb volt, mert hát a hasam nem érintkezett semmivel. Na, a lényeg az, hogy megérkeztem Püredre, mondom Vándorfi Lászlónak, aki rendezte a darabot, hogy Lacikám, hát nem tudom, mi lesz, hogy fogom én ezt, mert eszelősen viszket, stb. Azt mondja, van nálam Telfast, az egy gyógyszer, allergiá. Szép neve van. Meg ő meg allergiás valami, nem tudom, pollenre, vagy nem tudom mire allergiás, és ilyenkor Telfast nevű gyógyszert szed. Hát mondom, mi történt, bevettem egyet, fél óra eltűnt a kiütés. Hát mondom, megvan az én emberem, Telfast. Na, lényeg az, hogy kiderült, hogy nem tudom én milyen recept nélküli gyógyszer, hanem föl kell iratni. Ja, de elmentem, és mondta, fölírták a Telfastot, kiváltottam, és megnyugodtam, hogy hát mindegy, valami jön ez a kiütés, akkor be kell vennem egy tablettát, és akkor jól vagyok. Na, a Telfast egy idő után nem bánt be, a kiütés jött. Csak akkor mondtam, na, Szacsika, itt valami nagyobb gond van. Volt egy ismerettségem a Kútvölgyi kórházban, akkor az volt a top kórház. Kiemelt központi kórház. Igen, igen, és ott elmentem egy emberhez, aki ott beajánlott mindenféle. Hát borzasztó, rendesek voltak, mert valaki heteket, hónapokat vár ennyi vizsgálatra. Nekem ott megcsináltak egyszerre minden. EKG, mit tudom én, laborvizsgálat, stb. Viszont az urológia az ugyan a Kútvölgyihez tartozott, de a klinikákon van. A Kútvölgyiben nem volt urológia akkor. És akkor érdekes módon Romics bátyja volt, azt hiszem, az igazgató a Kútvölgyibe. Hát a sors iróniája, hogy azóta ő már meghalt prostatarákba. Én hát akkor elkerültem Romics professzorhoz. Urológia klinikai igazgatója volt. Akinél hát természetesen vért vesznek, de hát vettek tőlem sok vért, mert allergiatesztet is csináltattak, úgyhogy olyan vérszegényen jöttem ki a kórházba. Kiderült valami a vérvételből? Hát mondom tovább, hát kiderült, hogy a PSA vizsgálat, ez a mit tudom. Prostata specifikus antigén, amiben megállapítják, hogy van-e prostatarák, vagy nem. Jó, hát bocsáss meg, elfelejtettem, hogy ennyire képzett, művelt emberrel beszélget. Kínomba kiképeztem magam. Igen, én inkább elhatárolódtam a dologtól, hogy ennyire, és hát azon mindig röhögök, orvosok nem tudnak semmit, és ezért mindig latinul beszélnek, hogy ne értsen.
Na, lényeg az, hogy a PSA-m nem volt jó, ami még de nem... Bocsánat, de ez hogy van összefüggésben a kiütéssel? Hát ez az. Itt kiderült, hogy valami gond van, tehát hát utána a PSA az jelez valamit. Hát ez, és az magas volt, azt hiszem 5 vagy 7, az már elég magas PSA. És hát azt mondja, hogy ez a hajlam megvan, de hát a biopszia mondja meg a... Vagyis igaz. Egy mintavétel. Igen, biopszia. A mintavétel mondja meg. És hát megcsinálták a biopsziát, hát az egy nap vagy két napos befekvésre jár, mert hát az lényegében egy műtét, egy szövettani vizsgálatot csinálnak, és hát az egy-két napot voltam benne a kórházban, de hát a közel jövőbe, ami pár napot jelentett, el kellett mennem a színházba, Rómába, vendégjátékra, ha jól emlékszem, a médiát játszottuk. Hát ott van a PSA, nem jó, de hát nem foglalkoztam vele. Elmúlt a turné, hazajöttünk, és hát megjött a telefon, hogy menjek be, mert megvan a biopszia lelet. Hát bemegyek, nagy lezserem, és hát elém tesz egy papírt, hogy hát igen, magának rossz indulatú daganata van a prostata. Hát utána ezt mondtam, hát nagyon szépen köszönöm, most akkor ennyi volt. Azt mondja, de hogy is, hát 3 hónapon belül meg tudom műteni, és nem lesz semmi. Hát köszönöm szépen, majd jelentkeznek ők nálam, hogy mi van. Hát ültem a kocsiba egy órát a papírommal, és hát nem mondom, hogy jó érzés, hogy az ember kap egy, hogy mondják ezt, kap egy halálos ítéletet, vagy minek nevezzem egy ilyen leletet, ami kideríti, hogy rossz indulatú daganat van a testemben. Vissza tudsz emlékezni valamennyire arra, hogy milyen gondolataid jöttek elő elsőként? Nem, a bizonytalanság, hogy most úgy elkezdtem így filozgatni, hogy most akkor mi lesz, ha én már nem leszek, mi lesz a családomban, mi lesz ezzel, azzal, amazzal. Nem tudom, hát egy olyan lebénult állapot, és aztán néztem az órámra, hogy nekem mindjárt menni kell játszani, úgyhogy jobb, ha hazamegyek előbb, és hogy na hát nem foglalkoztam vele effektíve tovább, és hát akkor... nem biztos ez a dolog. Elmegyek én a hattyúházba, ott van egy ilyen többdimenziós, ultrahangos istennyila, hogy még egy referenciát kapjak erről, hogy biztos. Második orvosi vélemény. Igen, hogy biztos, hát ha tévedtek. Na, el is mentem, hát a gépek természetesen ugyanazt mutatták ki, és ott felajánlották, hogy hát ők valószínűleg kapcsolatban vannak ezek különböző másfajta gyógyászatok, például ők felajánlottak, hogy a Sunrider vitaminokból, mert föl kell erősíteni az immunrendszert, és ez majd megoldja az egész dolgot belülről, a saját szervezetem, és nem tudom, már nem emlékszem az összegre, de hát azt hiszem több 100 000 forintért felajánlottak nekem mindenféle pasztillát, hogy azt kell szednem, és majd jöjjek vissza 3 hónap múlva. És ez a 3 hónap múlva rögtön becsengett a Romics mondata, hogy én 3 hónapon belül meg tudom műteni. Na most én 3 hónapig szedem a méregdrága gyógyszereimet, és nem csinál semmit, akkor mi van? Akkor azt hiszem, minden ilyen helyzetben dönteni kell. És akkor döntöttem, hogy meg kell, hogy műtsék. Vegyék ki, pucoljanak ki, ne legyen a testemben. Mert nagyon sok esetet hallottam, hogy mit tudom én, kicsíptek egy darabot a prostatájából, ami már olyan állapotban volt, hogy ki kellett szedni, de természetesen maradt benne, amit már nem vettek észre, és hát azért veszélyes, amit ezt elmagyarázták nekem, én egyszerűen mondom el a magam nyelvén, szóval nem egy orvos beszél. Ez egy gesztenye nagyságú körülbelül szerv, és olyan rossz helyen van, hogyha kimegy a rossz indulatú daganat, mert ha daganat van benne, azt meg lehet oldani. Ha prostata probléma van, amit úgy hívnak, hogy egy bizonyos kor után megnagyobbodik, nehezebb a vizelés, meg sűrűbb, meg mit, hát szóval vannak problémák vele, azt lehet orvosolni mindenféle, bármelyik gyógyszerben tök magolaj van, csak az árak. A csillagoségben vannak az árak. Hát igen, de hát mindegyikben tök magolaj van, csak ezt nem tudja, hogy nekem prostamol únót kell, vagy prostamol nem tudom mit. Hát itt rögtön bejön hogy a fegyverkereskedés után, vagy előtt a gyógyszeripar a legnagyobb gangster
világ, szerintem, de mindegy. Laci, és ugye volt ez a 3 hónap, tehát a hattyúház megerősítette a diagnózist, és volt időd gondolkodni. És a család, a barátok, a színésztársak hogy fogadták? Tehát kaptál-e tanácsokat, kaptál-e valami használható pozitív megerősítést, hogy meg fogsz küzdeni ezzel? Nem. A hattyúházi élmény, ez a két hang, amit hallottam, hogy 3 hónap múlva jöjjön vissza, meg 3 hónapon belül meg tudnak műteni. És akkor döntöttem, hogy műtét. Tehát ebben mit bízzak, hogy szedek mindenféle bogyókat, és most meggyógyít? Nem fog. Nem fog meggyógyítani. Nagyon sok pénzt lehet kiszedni az emberből. Azt is akkor fölhívtam a Romicsot, hogy döntöttem, hogy műtét. Akkor ő mondta, hogy hát most nem, de 2 hét múlva vagy. Szóval ez már pontosan nem emlékszem, hogy mikor van erre kapacitás, mert hát nem úgy van, hogy az ember rögtön műtik. Hát van, aki fél évet vár egy műtétre, mert hát sorrendek vannak. Mondott egy viszonylag belátható időn belüli időpontot, és akkor hát egyet csináltam csak, hogy felhívtam Zsámbéki Gábort, az akkori igazgatómat, és mondtam, hogy egy ilyen problémám van, hogy műteni kell. És hát eznek van vonzata, hogy mit tudom én, meddig nem tudok játszani. És ezek mind feltételes módok, ha a műtét sikerül, vagy hát szóval minden. Ha az ember túléli. Ha az ember túléli, mert a pakliba az is benne van. Nem beszéltem én senkivel akkor, mert egyrészt nem volt kivel, hát az igazgatómnak mondtam, hogy nem fog tudni jönni játszani. És azt a választ kaptam, hogy jó, rendben van, tessék meggyógyulni, és akkor utána lehet visszajönni. A műtét, az emlékszel-e, hogy mennyi ideig tartott, és hogy mennyi ideig kellett utána bent feküdni? Maga a műtét azt nem tudom, mert én édesdeden aludtam, mély altatásban voltam. És utána meddig kellett belemni a kórházban? Hát, ha jól emlékszem, az intenzíven voltam egy jó pár napot, hát azt hiszem, az ennyit kell ott lenni, mert akkor rá van kötve az ember mindenféle műszerekre, hogy hogy reagál a test, a szív, meg stb. És akkor, ha jól emlékszem, van, hát nem akarok hülyeséget, mert pontosan nem tudom, de 1-2 hétig biztos voltam a kórházban. És tulajdonképpen a műtét miből állt? Fővágják és kiveszik, összevarják. Teljes egészében kiveszik a prostatát. Nálam az történt, hogy az egész szervet kivették. Hát aminek vannak ilyen kellemetlen következményei, és hát egyrészt az inkontinencia, és attól kezdve nagyon kell vigyázni a memóriára. Amennyiben? Hát, hogy a boldog nemi életre tudjak emlékezni, mert ez is megszűnik ezáltal. Ott ajánlottak mindenfélét, de abba én már nem mentem bele. Megkérdezte Romics professzor a műtétem után, hogy ültem kint a... Én nem nagyon szeretem, ha beteg vagyok, ki szereti, azt meg pláne nem, ha ápolnak. És műtét után, amikor már lehoztak az intenzívről, kaptam egy VIP szobába voltam, egyedül, büszke voltam, és kiültem a fűtőtestre, és hát a klinika, azt te is ismered, ott vannak gyakornokok, meg... Rezidensek, jól mondtad. Rezidens, hallgatók, meg mit tudom, ilyen. Bejött, vizit volt, és bejött, vagy... Nem is nem számoltam, de 15-20 ember körülbelül. És a Romics megkérdezi tőlem, hogy hogy van? Hát köszönöm, itt ülök a hidegkövön, himbálom a retikülömet, a gennyeztetőm, meg katéter zacskóimat himbáltam. Hát és hát röhögve ment ki a látogató közönség. De hát azt hiszem, ez az egyetlen gyógyszer minden betegségre, meg lelki bánatra, vagy bármire a humor. Az azért jó, mert mindig hallom a tévében, hogy bármit reklámoznak, hogy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Ennek nincs mellékhatása. Ez az egyetlen jó. A röhögésnek van mellékhatása, mert az ember jókedvű lesz, és jobb lesz a pulzusa, az erőléte, a hangulata, ez a mellékhatás. Hát de ezek pozitív mellékhatások, nem újabb rongálást tesznek, ha csak a nevető izmok nem sérülnek. Elfáradnak. Vagy a ráncok megnövek, a nevető ráncok. Na mindegy, hát akkor már voltam a 68, vagy nem, 58 voltam még akkor. Fiatal ember voltam, de hát el kellett döntenem, hogy akarok-e még élni, vagy nem akarok. Hát ez volt az ára. Mennyi ideig tartott a lábadozás? Hát az elég sokáig tartott. Mennyi ideig nem léptél színpadra?
Hát elég régen volt, most ezt nem tudom. Ahogy tudtam, már léptem színpadra. Hát a sérült... Két hónap, negyed év? Nem volt annyi. Egy-két hónap volt, azt hiszem. Na most a műtét után jöttek ezek a... Nem akarok ilyen nagy szavakat használni, hogy ha már én túléltem, akkor azzal tudok segíteni másnak, hogy beszélek róla. Természetesen itt van egy érzésem szerint, van egy mechanizmus. Megkeresik azokat az embereket, akik kaphatók arra, hogy beszéljenek erről, mert van, aki tabunak tartja és titkolja. Én úgy vagyok ezzel, hogy amiről nem beszélek, az ott van a hátamon egy zsákba, mint púpként viselem, és nem tudom kibeszélni, tehát önmagammal szúrok ki, hogyha titkolok valamit. Bármilyen olyan problémával van az embernek, amivel küzd, ha azt titkolja, az még nagyobb problémát okoz, szerintem. De hát én milyen isteni pszichiáter vagyok itt, önmagammal tudom, mit De nagyon, nagyon jó, amit mondasz, és nagyon fontos. Ez ilyen jellegű beszédeket, aztán később jártam az onkológiára egy-két alkalommal. Műtét előtti emberekkel beszélgettem, és műtét utáni emberekkel beszélgettem. Kiálltál egy társaság elé? Meghívtak. Jó, hát Isten bocsássa meg, ismert ember vagyok. Kaptam olyan e-maileket, akkor már volt számítógépem, ha jól emlékszem, de lehet, hogy nem. De később jöttek olyan e-mailek, tessék meggyógyítani az édesapámat. Én visszaírtam, hogy én nem vagyok orvos, én nagyon szívesen elbeszélgetek az édesapjával, amit tudok erről, de én nem vagyok orvos. De hát, ha lennék, akkor sem tudnék mit mondani. Rögtön a műtét után természetesen jelentkezik egy nagyon érdekes dolog, amit úgy hívnak, hogy inkontinencia. Hát ez velejárója a betegségnek, már a műtétnek, hát erre is vannak kezelések. Romis professzor úr ajánlott nekem Jovanovics Borbálát, aki egy intim tornász. És hát ő eljött a lakásomra, nem tudom, bizonyos összeget kellett fizetnem. Gyógytornász egyébként. Gyógytornász, és nem tudom, azt hiszem egy hónapig járt hozzám, hetente kétszer, vagy nem is tudom már, hogy hányszor. Életemben itt nem röhögtem, mint Jovanovics Borbálán valahogy megtanított engem pucsítani meg. Jó, hát tudhattam volna, hogyha a táncra gondolok, mert a balettnél is pucsítani. Hát szóval ez egy olyan furcsa mozgás, és hát egy olyan tornát ajánlott, meg tanított meg nekem, hogy hogy tudom aztán én magam ezt csinálni, mert ezt sokat kell csinálni, hogy kifejlődjön valami. Az intim tornász az tudtommal azt jelenti, hogy egy olyan gyógytornász, aki tudja, hogy hogyan működnek a gátizmok, a különféle záróizmok, és ezeknek a működésére tud olyan tornát, amivel megerősíted őket. Hát ez ugyanolyan, mint a gyógymasszőr. Hát ezek nyilván megtanulnak valamit, valahol, és hogyha tudják használni, akkor használják, és hát bizonyos értelemben jó is. Mindenféle gyakorlatok vannak, hogy lehet, hát tulajdonképpen a reflexet visszaállítani, hogy meg tudjam fogni a vizeletemet, vagy tartani tudjam, vagy van, aki erre nem képes, mert elvágnak olyan idegeket a műtét alatt, ami ezt nem teszi lehetővé, és ezt vissza kell valahogy állítani. Na most a másik az akarat. Gogolynak van egy remek mondása a revizorban, ha a beteg meg akar gyógyulni, úgy is meggyógyul, hanem akkor úgy is meghal, mondja Zemjanyika. És ez nagyon igaz, mert ha az ember nem akar, tehát elhagyja magát, vagy föladja, vagy nem is tudom, hogy fogalmazzam. Én annyira akartam, hogy annyit tornáztam, hogy kaptam egy sérvet. Ugyanis én is csináltam ezt a gyógytornát, ezeket az intim izmokat, tehát a gátizmokat tornáztattam, iszonyúan el tud fáradni, és az ember szabályos izomlázat kap. Hát nem mondom, én addig vittem, hogy kijött a sérbe, mert hát különböző furcsa mozgásokat kell csinálni. Na, akkor következett a sérvműtét. Azt is meg kell csinálni, hogy a szavamban ne vágjak, most is van egy sérvem, de most már nem megyek megműteni, inkább sérvkötővel élem az életemet, mert hát most már nem nagyon van kedvem még egy lukat vagy hasítékot a hasamra, mert hát ez a prostata műtét akkor még nem volt ez a laparoszkópos történet, most már úgy is meg tudják oldani. Annak az a veszélye szerintem, hogy akkor marad benn valami.
hogyha az egészet ki tudják venni, akkor szevasz tavasz, akkor nincs be. A laparoszkóp azt jelenti, hogy négy lyukat fúrnak, amin föltolnak négy vékony csövet, fölfújják széndioksziddal az ember hasát, és ebben a térben nagy seb, nagy vágás nélkül kamerán keresztül nézik, hogy mi újság, így műtenek meg, tehát nagyon kicsi a vágás, és gyors a gyógyulás. De neked a nyílt műtét volt, amikor hagyományos módon... Küldökömig föl vagyok vágva, ami már nagyon szépen, szinte nem is lehet látni, szépen begyógyult. De hát akkor bizony ez elég nehéz, egyrészt a sebgyógyulás, másrészt ez a... Hát akkor... hogy mondja, olyan boldogságok értek, hát természetesen elfertőződött a katétere. Na most annak a kivétele, hát szóval olyan fájdalmakkal kell megküzdeni, ami nem számít. Hát én alul nagyon el vagyok látva, volt belső nóduszom, mit szólsz, nódusz? Nem tudom, mit jelent, de jól hangzik. Golden ear. Na most hát golden ear... hogy már legyünk ilyen műveltek. Aranyér. Aranyér, az nagyon kellemetlen dolog. Arra is ajánl a tévé mindenféle maraságot. Na most, de hogy ez belül van, akkor nem lehet másképp csak műtéttel megoldani. Hát az engem olyan büszke voltam, engem az egri várvédő műtőt úgy hívják, hogy Dobó István. Hát az egy másik történet volt, még korábbi. De hát egy dugóhúzás, az fantasztikus. Tudnék, beraknak egy dugót. Hát én egy ilyen parafára gondoltam, de hát valószínűleg nem az, hogy ha megműtenek, hát ez egy érsebészeti történet, aranyér műtét. A lényeg az, hogy ha bedugnak egy dugót, ők dugónak hívják, hogy ne legyen összenövés. Mert akkor aztán lőttek az altályi ürítésnek, hogyha nincsen nekem. Hát szóval ez olyan, mint egy cső, amit eldugaszolnak, nem tud rajta kijönni, aminek ki kell. És mikor már gyógyul a seb, akkor a dugót kihúzzák, és úgy emlékszem, hogy a női osztályon is hallották, akkorát ordítottam, mert ez valami elképesztő fájdalommal jár. És azt olvastam, hogy mindenféle óvintézkedéseket kellett tenni a színházban is az inkontinenciás tünetek ellen? Hát nem, hát játszottam én már pelenkában, hát ez természetes volt. Sőt, játszottam Szomorú vasárnapot, ami hát egy elég nagy szerep, és minden két oldalsó járásban volt egy kacsa, amit saját kezüleg beszereztem, és hát hogy tudjak hova kirohanni, hogyha nagyon kell. De hát hál' Istennek azért ott van egy ilyen szerep mellett, elég sok verítékezés is van, tehát több oldalról jött ki a válladék, úgyhogy elég sokszor játszottam. Hát elmondom, én pánysz típusú pelenkában. Pence, bocsánat, az angolom kicsit gyenge. Na, hát szóval ilyenek voltak. Hát ez tart a mai napig, de most már nem Pence pelenkát használok, hanem Tenna for Man. Az egy betét. Én szoktam mondani, hogy nem a bankban van betétem, hanem a gatyában. Laci, és már kérdeztem, de nem feleltél rá, hogy a család, rokonok, barátok, színésztársak az egészet, hogy reagáltak, mennyire volt támogató a közeg, amiben forogsz? Hát mit lehet ebben támogatni, hogy ők cseréljék? Lelkileg én megoldottam ezt magamban. Nem volt ilyen segítséget, nem kaptam lelkiekbe. Én nem vagyok egy izmos ember, talán a belsőm erős. Hát most van egy ápoltam, amit sokan nem hiszem, hogy vállalnának. Hát a nejemről van szó, akivel együtt vagyok a mai napig. Neki is súlyos problémái vannak. Hát ez, hogy mondjam, egyedül nem tudja magát ellátni. Ő is segített rajtad ugyanígy, amikor te beteg voltál? Nem, akkor váltunk el. Na nem, hát ez az ő betegségéből fakad, tehát ő pszichés problémákkal küzd. Most ti külön váltak vagytok jogilag? Hát mit tudom én, nem is emlékszem rá. Hát lehet, hogy úgy vagyunk, együtt vagyunk, mindent együtt csinálunk. Már olyan értemben, hogy egy lakásban lakunk, mind a ketten oda vagyunk bejelentve, meg hát az, hogy vagyunk, az kit érdekel. A fiat segített? Hát, na most a fiam az egy teljesen más lelki erő. Na most azt hiszem már elmondtam ezt a mondatot, hogy én ki nem állatom, ha engem ápolnak. Hát például, amikor visszatérve a nódusz műtétemre, akkor például elküldtem a családot nyaralni. Én egyedül megoldom a fertőtlenítős ülőfürdőt, meg stb. Viszont ott maradtam az első kutyámmal egyedül, és akkor a kutya, az hihetetlen volt. Abszolút tudta, hogy valami gondom van, hát le kellett vinnem sétálni, hát arra szólva tudtam menni.
és akkor húzott, mint a veszedelemben, akkor volt egy, még egy éves volt. Szóval ereje teljében levő kutya volt, és hát addig pórázon voltunk, és akkor azt mondtam, na, ezt nem bírom, hát lekapcsoltam a pórázról, mint akit a puskából kilőttek, rohant el, és hopp, a járda szélén megállt, és hátra nézett, és megvárta, míg odaérek. És akkor mondom, na, Soma, mehetsz. Átment, ahol át kell menni az úteste, ott el volt, ahova mentünk sétálni, ez a március 15-et tér közelében laktunk akkor, a régi március 15-et tér, ami most már teljesen át van építve, föl se ismerni az ember, hogyha nem látta volna a régit, amit én megszoktam, ott lakom már 70 óta, hát most is a kerületbe, csak egy kicsit arrébb jöttem, most a parlamentet nézem naphosszat, és visszafelé mondtam, hogy megyünk haza, hívtam, mert jött is, megállt a járdaszélén, megvárta a jelszó, hogy mehetsz, átment, és azóta közlekedtünk póra, semmit nem tanítottam. Hát a többi kutyámmal egy-két hónapig kellett menni, mindig leültetni, átengedni, de amíg megszokja. Na most van a Fülöp kutyám, aki ezt úgy tanultam meg a saját kárán, hogy elütötte az autó. És olyan mázlink volt, hát én infarktus kaptam, ő meg sokkot, már most hát képletesen infarktus, de hát egy méterre ütötték el, hát ott volt egy szerencsére egy magasabb építésű jeep alá került, de nem ment rá a kerék, egy-két zúzódással meg olyan ügyesen tudott hemperegni a kocsi alatt, amíg átment fölötte, hogy nem történt baja. Hát én annyira leblokkoltam, hogy a rendszámát sem, meg se állt az illető, telefonált. Notabene akkor még a nejem tolókocsi is volt, én meg toltam át, hát ez a zebrán történt. A kutya átszaladt előre, őt elütötte, mi meg egy, másfél vagy két méter se volt a kocsi meg a tolókocsi között. A sofőr telefonált vezetés igen, közben. Meg se állt, és ment tovább, de hát nem tudtam. Vissza se vette. Az is lehet, de hát ez engem nem nagyon vigasztal. Hát mondjuk vezetés közben vegye észre, hogy egy tolókocsival akar átmenni egy ember, meg egy kutya. Nekem volt egy macskám, aki két évvel ezelőtt hagyott el 18 évesen, és amikor beteg voltam, akkor megérezte, rám mászott, és dorombolt egyfolytában. Állatokban van valami olyan empatikus érzés, abszolút. Hát például most ezen nagy bajom, hogy a Fülöp kutyám nem alszik velem, mert a Soma kutyám az mindig behengeredett a hasamhoz, fingott egyet, és már el is aludt. Na, hát szóval az állatok azok csodálatosak, főleg a kutyák, hát most más állatom nincs, itt vagyok én magamnak. Laci és a színésztársak, amikor visszamentél, meg egyáltalán a betegség alatt poénkodtak, próbálták benned humorral, vidámsággal tartani a lelket? Hogy mondjam, az emberekben azért legalábbis én úgy tapasztalom, hogy van egy bizonyos félelem a másiktól, hogy nem vagyok kíváncsi a problémádra. És ez ebben az esetben nagyon jól jött, hogy nem is nagyon faggattak, hogy hogy vagy, vagy mit tudom, én jelent. Nem is poénkodtak? Nem, én poénkodtam. A sérműtét után kellett próbálnom, akkor próbáltuk a Pisztrán Götöst. És abban egy bohócot kellett volna játszani, és ott a Máté Gabi rendezte, és kért egy bukfencet, hát mondom, Gabikám, ez most nem megy. De hát azért próbáltam, de hát nem akartam, hogy felszakadjon a seb, mert még be voltam kötve, mikor elkezdtünk próbálni. És hát akkor ezt tudomásul vették, és akkor mást csináltam helyette, meg egy nagybőgön kellett megtanulnom egy pár dolgot, ját, akkor cipellem kellett a nagybőgőt a sérműtét után, az se volt könnyű. De hát az ember, hogyha valamit akar, akkor azt eléri. Én nem éreztem, hogy ezzel poénkodnának. Hát mindenki tudta, hogy mi van, és soha nem titkoltam. Sőt, hát aztán később odáig fajult, hogy én lettem a prostata nagykövete. Egy évig óriás plakátokon hirdettek engem, meg készült velem egy, hát az onkológiáról jött egy pszichiáter nő, már nem emlékszem a nevére, nagyon csinos nő volt, és van róla egy videóm, hogy beszélget velem ezekről a problémákról. És hát akkor ő hívott meg, például az onkológián beszélgettem műtét előtt, meg műtét utáni emberekkel. Meg hát nagyon sok riportot adtam,
hát még Kásler Miklóssal is adtam lipót közösen, mert akkor ő is hát nagy altályi orvos volt, most nem tudom, hogy praktizál-e még vagy. Hát minden, akkor ő volt ennek az atyaisten a prevenciós dolgok. Most ural altályi. Most mondod, hogy van ez a probléma, amit megoldasz. Ezzel együtt mennyire tudsz teljes életet élni, hogy érzed? Hát abszolút, hát azon az otthoni lögdösödésen kívül mindenre kapható vagyok. De hát ezt megoldja az ember, tudomásul vettem, lögdösödtem eleget, most lögdösödjön már. Úgy tudom, hogy nem nagyon töröttél azzal, hogy eljárjál szűrésre. Ez mennyire lett volna korábban felfedezhető ez a probléma? Hát erre ráment egy évem, hogy erről nagyon sokat beszéltem, a prevenció fontosságáról. Hát akkor én is, mint tudatlan ember kerültem, azt sem tudtam, hogy van prosztatám, vagy hogy mi az. Hát mert miért kellett volna tudnom? Hát nem volt ezzel gondom soha. Vagy lehet, hogy volt, csak én még nem tudtam róla. Azért kell 50 éves tájban, ez a prosztata probléma, az akkor kezd jelentkezni. Tehát, hogyha aki ezzel nem foglalkozik, az, hát sajnos azt kell mondjam, hogy vessen magára, mert az orvos is azt fogja neki mondani, hogy tetszett volna korábban jönni. Ez nem egyik napról a másikra történik, tehát ez nem egy közúti baleset, vagy nem tudom micsoda, ez lassan. Hát így vagyunk megteremtve. Magyarul, ha nincs semmi tünet, akkor is el kell menni szűrésre. El kell menni, hogy egyrészt lelkileg megnyugodjál, hogy nincs vele problémám, de ezt évente kell. Ez a PSA vizsgálat. Abból meg tudják nézni, hogy van-e hajlama az embernek erre, vagy nincs. A prosztata megnagyobbodás az egy teljesen más történet. Az egy öregkori, vagy egy bizonyos kor után, kinél előbb, kinél később, kinél egyáltalán, nem tudom, hát ezek egyéni dolgok, ki hogy van, milyen genetikából van fölépítve. Hát minden rákszerzésnek alapja a genetika, a hozott meg a szerzett. Aztán, hogy mitől rosszabbodhat ez, vagy mitől válik rossz indulatúvá. És amit még akartam mondani, hogy ez egy gesztenye nagyságú szerv. Hogyha valami kijön belőle, baromi közel van a nyirokrendszer, ami szétdobja. És abból vannak az áttétek, és nem tudja az ember, hogy mitől van agydaganata, vagy tüdőrákja, vagy nem tudom milyen rákja, mert szétszoródik. Mármint, hogyha a ráksejt kikerül ebből a szerből, akkor okozhat áttétet távol is. És hát valamitől kap burjánzásra késztetés, vagy nem tudom orvosilag ezt, hogy működik, hogy a sejtek hogy nagyobbodnak, nem tudom orvosilag elmondani, csak amit én is hallottam, vagy mondtak nekem. De az biztos, hogy a tiszta sor az, ha kiveszik az egészet. Nem mondom, hogy nincsenek külön. Na most a másik a macsóság. Ez az évják férfi beteg. Hát a férfi, hogy velem ez nem történt, hát röpti be a legyet, meg mit tud. Hát szóval, vannak ilyen emberek, akik, hát ez, hogy nem képzelt, hogy ez velem. Akkora nagy kamp vagyok, hogy ez képzelt. Persze, és hát és ez butaság, nem is butaság, tudatlanság. És azért fontos a prevenció, mert ezzel foglalkozni kell. Aki ezzel nem foglalkozik, az előbb-utóbb vagy rámegy, de azóta is, amióta ez nekem van, rengeteget fejlődött az orvostudomány, ami ebben tud segítséget adni. Na most teljesen más, mert akkor lehet energia átvitellel, meg mindenféle vannak a világban, kínai gyógyászat, buddhista gyógyászat, és nagyon eredményes, bizonyos, abban is hinni kell valószínűleg. Lacikám, ne haragudj, hogy ebben vitatkozom veled, én ebben nagyon mérsékelten hiszek, sőt nem nagyon hiszek. Ezt akartam mondani, hogy van, aki ebben hisz, akkor higgyen abba, de... De valódi gyógyulást nem fog kapni. Az is lehet. De, jó, de hát nagy a világ. Hát, szegény Bajor Imre is elment Kínába, ugye agydaganata volt, azt hiszem, és visszajött még rosszabb állapotban. Jó, de közölték vele, hogy sajnos már nem tudunk magán segíteni. Az is benne volt, mikor már ő ment oda. Jó, az ember, hogyha egy ilyen kór, ilyen halálos kór éri, akkor megpróbál egy darabig mindent elkövetni, kerül, amibe kerül, meg mi egy életünk van, tehát valahogy. Hát aztán van, aki ezt megteheti. Hát olyanról is hallottam, aki nem tudom hány millióért műtötték meg Amerikába vagy Németországba, és mire hazajött, két hét múlva meghalt. Olyanról is hallottam, aki nem is egyről, a Kékgolyóban, aki megijedt a kemótól és a sugártól, és elment valami sarlatánhoz, kuruzsolóhoz, aki jó sok pénzért nem csinált semmit, legalábbis érdemben, hanem csak az illúziót adta jó drágán, majd szegény ember visszament a Kékgolyóba,
azért, hogy teljesen leromolva palliatív ellátást kapjon, vagyis a kísérjék a halálba. És ha ott marad a kégolyóba, igaz, Schuer chemo műtétáren, de nagy valószínűséggel megmenekül. Hát ezért mondom, mindig az embernek sajnos ilyen esetekben választania kell. Hát én is választottam, hogy műtsenek meg. Ajánlottak nekem is sok mindent, hogy hol van, mit csináljak. Sugár és chemo neked kimaradt teljesen? Nekem teljesen kimaradt. Hogy létezik? Nem tudom, mert azért mondta Romics, hogy 2-3 hónapon belül meg tudom műteni. Úgyhogy hát nyilván megvizsgált ultrahanggal is, meg mit tudom én, hát különféle vizsgálatok. Jaj, most jut eszembe, hát nekem a hólyagomba is belementek. A Romics nagyon lelkiismeretes volt, és azt mondta, hogy egyik ilyen, mert utána még kellett járnom, hogy mondják ezt. Utókezelésre. Hát voltam az áramos kezelésem, meg időnként ultrahanggal is megnézte, hogy mi van. Ökés hullám terápia. Igen. Hát egy, milyen felkészült, hogy leesik az állam. De most mi azt akartam mondani? Ja, hogy Lacikám, menjünk be a hólyagot is megnézni. Hát mondom, tanár úr, ilyen kíváncsiát nézem meg. Hát viszont van egy műszer, amiben be lehet menni az embernek a hólyagjába. Egy hólyagtükrő. Nekem nagyon szűk a hólyagtükröző nyílásom, vagy ettől is nem ment be a műszer. Hát azt mondja, Lacikám, ezt meg kell sliccelni. Mondom, na, hát ott jól ez baszarintotta az én hólyagomat, úgyhogy akkor már túl voltam az új kontinencián, Jovanovics Borbálának köszönhető. Hát erre nem bemegy a hólyagomba is, és visszajött. Hát azt már nem nagyon tudták. Akkor bejártam még sokáig ilyen elektromos lökésekre, de hát aztán meguntam, és inkább akkor most, hogy mondjam, el vagyok vele. Szóval nem olyan, hogy mondom, napi egybetétet használom. Nem ezzel kell, nem ezzel fekszel. Hát, és nem sok van benne. Hát olyan, hogy magyarul időnként elcsöpörészik. De hát még egészséges koromban emlékszem, hogy az ember nem tudott úgy vizelni, hogy akármit csinált, az utolsó csepp mindig a gatyájába. Na, Laci, most akkor... Hát ezek olyan érdekes, intim dolgok, nem tudom, ki örül ennek. De hát én ettől vagyok felszabadult, hogy a bajaimról így próbálok beszélni, mert nekem könnyebb. Egyetértek. Na most egy kicsit váltsunk témát, mégpedig az érdekel, hogy ugye végül is művész vagy, színművész, és az érdekel, hogy voltak-e olyan könyvek, versek, zenék, amik segítettek neked lelkileg abban a nagyon nehéz időszakban. Hát én nem tudom, hát ezek nem így működnek. Hát nagyon sok mindent olvastam életemben. Hát aztán nemrég volt Szürke Hályok műtét. Úgyhogy nekem is. Kevesebbet olvasok, mert... A két szemem üveglencse. Nekem, hát nekem nincs benne lencse, nem tudom, nekem ilyen lézer vagy, nem tudom. De olvasásos szemüvekkel. De most az a baj, hogy ha sokat olvasok, hát mit tudom én, elolvasok 10 oldal, 15-öt, már fáj a szemem. Szóval ezt meg kell hagynom a szerettanulásra. Szóval magyarul akkor nem volt valami kitüntetett? Ilyen nincsen. Hát nem tudom, nálam nem így működik, hogy most akkor mit vegyek elő, Gorkit, vagy Gogolt, vagy Balzakot, vagy mit olvassak, vagy a költészetben meneküljek. Hát ez nem így működik. Az, hogy egy jó zenét hallgassak, azt hallgat az ember egészségesen is, akkor is jó hatásra van rá. Betegséget nem gyógyítja semmilyen kulturális élmény. Nem a betegséget, hanem a lelkünket. Hát a lelkünket azt mindig ápolni kell. Hát most a legnagyobb ápolom, úgy hívom, hogy délutáni bubuka. Az a nap fénypontja. Képzeld el, 3:45-kor ébredtem. Gyorsan megittem egy Actimelt, megmostam az arcomat, és rohantam ide hozzád. Mert... Én már sikerült a héten föl is ébreszteni a délutáni bubukából. Most Laci, utolsó kérdés, hogy volt-e olyan a hosszú pályafutásod alatt, hogy valami beteget vagy orvost játszottál esetleg? Olyan, többször is. Hát legutóbb nőgyógyász voltam egy filmben. Játszottam a Tüskevárba is orvost, még Halász Péter Hírszínházában is volt egy jelenet. Az egy nagyon érdekes dolog volt, mert Lukács Andorral volt egy párosunk,
és én voltam az orvos, és ő volt a beteg. Hát tényleg azt én láttam, csináltam is róla műsort. Hát, de sok volt, hát nem tudom, hogy pont ezt látta, de... Ezt nem, de a Hírszínházról csináltam. Igen. Na, hát a lényege az volt, hogy délelőtt gyötörtük ezt a kis jelenetet. A lényeg az volt, hogy napi hírekre, ami megjelent az újságban, improvizáltatok aznap este. Ilyen csinált, éjjel összerakták, hogy miről legyen szó, megjelent a Népszabadságban egy hír, mit tudom én, XY biciklist elütött az autó, leszakadt a füle. És ebből Halász Péter csinált egy estet, hogy hát, hogy ennek a szerencsétlen járt embernek kell egy új fül. És akkor a kellékes készített hungárocellből, krumpliból, mit tudom én még, miből füleket, és egyet párizsiból, parizerből csinált egyet. És valakinek eszébe jutott, hogy én ebben a projektben nem voltam benne. És otthon ülök, csöng a telefon, Szacsi, gyere be a Somával. Jó, hát mindjárt megyünk sétálni, de nem, de ide sétáljatok, gyere be, mert kell lesz. Bementem, te vagy egy járókelő, egyszer kell végigmenned a színpadon. Azt se tudtam, miről szól. Bementem Somakutyámmal a kamrába, mondták, hogy mikor takarásban, mikor kell bemenni a kutyával. Bementünk, és a Soma ennyit csinált a Párizsin, ahogy mint hogy harapott egy... Igen, mert kiderült, hát az persze hát nagy riportok voltak, hogy milyen fület szeretne az illető, a sérült, aki azt játszotta. És hát mondta, hogy hát ő a párizsiból készült fület szeretni. És milyen járok elő, hát Soma megette a párizsit. Hát ez egy humorforrás volt, bocsánat. Podcastunk második vendége az elhangzottakat orvosi szempontból értelmezi. Az urológiai klinikán vagyunk, Romics Imre professzor szobájában, aki hosszú ideig volt a klinika igazgatója, egyébként urológus sebész, és ő operálta Szacsvai Lászlót most már közel 17 éve. Hát megmondom őszintén, professzor úr, hogy készítettem már egy-két interjút ebben a témában, de ennyit nem gondoltam volna, hogy bár ismerem Lacit, tudom, hogy jó humora van, de hogy ennyit fogok nevetni egy rákbetegség kapcsán, erre nem számítottam. És amikor ő mesél önről, meg az egészről, akkor nem győzi hangsúlyozni, hogy mennyire humorosan próbálta az egészet felfogni, de mielőtt ebbe belemennénk, megkérdezem, hogy amennyire vissza tud emlékezni ez a prostata műtét, ez mennyire számított súlyosnak? Súlyosának van a kritériumai, bizonyos laborvizsgálatok, szövettani eredmények, ezeket én a fejből nem tudom megmondani. A műtétnek az indikációja fennállt. Ez pontosan mit jelent, hogy fontos megcsinálni? Igen, elvégeztük, és hát 17 éve történt, ahogy ön említette, és ezen viccel, hát ezen már lehet is, mert valószínűleg meggyógyult belőle, egészen biztos, most már humorosan is föl lehet fogni. Pár ő a műtét után rövid idővel hallottam nyilatkozatát, olvastam nyilatkozatát, tehát ezt ő érdekes módon, vagy nem annyira érdekes módon, nem titkolta, sőt, el is mondta, és mindig elmondta az én nevemet is, ezt én fordítva ugye nem tehetem meg, örülök neki, hogy még van, hiszen évben is, egy korban is egy idősek vagyunk, és játszik, dolgozik, túl van a nehezén. Általánosságban egy ilyen műtét, tehát ugye eltávolította a prostatáját, ez mennyire számít urológiai szempontból nagy műtétnek? Van egy ilyen sorrend, hogy a legnehezebb, vagy a leghosszabb, vagy a legtöbb szövődménye, amikor a hólyagot kiveszük, és ebből próbálunk új hólyagot csinálni. Hát talán ez a második legnehezebb megtanulni és szövődménymentesen operálni, ami persze 100%-ban nem sikerülhet, és hát begyakorolni, amihez egy tím kell, ugye kiváló anesteziológus, asszisztensek, egy jó műtősnő, tehát ez egy csapatmunka. Tehát mindig van egy első, az operatőr, övé a felelősség, övé az indikáció felelőssége. És a szövődmények netán föllépnek, akkor is az ő vállát nyomja természetesen. Ha a beteg meg meggyógyul, akkor meg az ő válla fényesedik, és az ember ennek nagyon örül, hogyha ez a cél, hogy meggyógyuljon a beteg, és ha ez sikerült is, akkor ez közös öröm. A műtéti stábnál ön mellett még van másik orvos is? Hogyne, hát az első, az anesteziológus,
aki a beteget jegyzéstelenítő, elaltatja, neki van egy asszisztensnője, és a műtőben pedig van egy operatőr, egy első, másodasszisztens, műtős nő. És hát kell műtős fiú, aki felfekteti, beállítja megfelelő szögben, rögzíti. Tehát azért mondom, ez egy csapatmunka. Van műtét, amit az orvos egyedül csinál a műtős nővel, és hát ez a maximum, akkor hárman vagyunk. Hát számoltam, olyan 10.300 és 500 között lehetnek a műtétem számai. Hát mindenféle variáció természetesen előfordult. Mint az óriási szám. És visszatérve a Lacira, ő azt mondja az interjúban, hogy amikor műtét után egy nappal bejöttek hozzá a nagy professzori főorvosi vizitre, akkor ő olyan poénokat ejtett meg, hogy önök nagyon jól reagáltak, tehát az egész társaság nevetett. Emlékszik erre? Nem emlékszem, de el tudom képzelni róla, és el tudok képzelni egy olyan beteget, aki ilyen típusú műtéten esett át, hiszen végül is kényelmesen fekszik az ágyban, és van egy 6-7 centis meccés a hasa alján, folyik az infúzió közben, de hát ez nem fájdalmas, és hát jön neki ez a szakmája, és hogyha egy-két sercet, egy-két viccet elengedett, az nyilván mindenki örült neki, hogy egyrészt a beteg állapotára is utal. Tehát, hogy viszonylag jól van. Jól van. És hát a vicc is jó a vicc, akkor mindenki nevet. Mennyire gyakori, hogy a betegek igyekeznek humorosan felfogni egy ilyen súlyos, akár egy ilyen súlyos műtétet is? Erre nem végeztünk kutatásokat, és hát nyilvánvaló, hogy ő is meg volt ijedve, és ő is utálta, ha vért vettek tőle, mint más, és ő sem vágyakozott a műtőasztalra, és ő is szorongott, és nyilvánvaló, hogy aki nem fél egy műtéttől, vagy nem tart tőle, hát ott valami deficit van a felső régiókban, hát nyilvánvaló mindenki tart, hát egy vérvételt se szeret senki. Meg pedig az tényleg egy fél perc az egész. Ő ezzel segített magán nyilván, és neki megvan hozzá a tehetsége, és hát betege válogatja, ki mennyire aggódó, kinek milyen család veszi körül, milyen orvosok veszik körül, milyen nővérek veszik körül, van-e fájdalma, nincs fájdalma, tudott-e aludni az előző éjszaka, nem tudott aludni, fáj a gyomra, éhes-e, ihat-e, mert lehet, hogy szomjas, de nem ihat, csak infúziót kaphat, tehát ezer dolog, ami befolyásolja. Hát viccnek betegséget venni azért, hát egy jó láthán se szoktunk nevetni, pedig abból a világban meggyógyulnak az emberek. Nem úgy értem, hogy viccnek, csak talán könnyebb egy kicsit, ha az ember nem a legtragikusabb oldaláról nézi, hanem egy kicsit humorizál a saját nyomorán, úgymond. Hát nyilvánvaló, hogy az ő laboratóriumi és patológiai paraméterei olyanok voltak, amelyek nagyban valószínűsítették, hogy mi teljes mértékben el tudjuk távolítani a betegséget, és meggyógyul, ahogy ez történt is. A beteggel mindig részletesen szoktam én beszélni műtét előtt, gondolom más is ezt teszi, mert a beteg, ha nem is orvos, ha az ember jó körülírja, elmagyarázza, hogy még rajzolni is szoktam, akkor meg fogja érteni, miről van szó. Hát intelligens, értelmes emberek, a betegek. És ha ilyeneket szoktak idézni betegek, hogy azt mondta professzor úr, hogy nem prostatarákba fogok meghalni, mert sikerült kivenni mindent, és az ötöbbi. Hát ilyet mondani is csak óvatosan lehet, de mondjuk azért a betegnek ez nyilván egy biztatás, hogy valószínű, statisztikai valószínűség kicsi. És hát ha fiatal ember, 17 évvel ezelőtt, ő volt annyi, mint én 17 évvel ezelőtt. 58 éves. 58. Akkor megvolt a sansza, hogy még él néhány évtizedet, hát ebből 17-et letöltött. A férfiak 50-60 fölött ugye elkezdenek intenzívebben, legalábbis aki erre odafigyel, foglalkozni a prostatájukkal, meg egyáltalán az úgynevezett férfi bajokkal. Mik azok az intőjelek, mert ugye azért szeretjük elhanyagolni a szűrést, meg az urológiai vizsgálatot, mert van az a közhiedelem, hogy az nagyon fájdalmas, meg nagyon rossz. Tehát mik azok a jelek, amikre nagyon kell figyelni 50 és 60 fölött már? Nincs. Semmilyen tünete nincs. Most a prostatarákról beszélünk? Most csak arra beszélünk. Ezért az a borzasztó hosszadalmasnak mondott, egyáltalán nem fájdalmas, és néhány másodpercig tartó vizsgálat, azt nyugodtan ki lehet bírni. Talán, ha valakinek a családjában volt felmerő között, akkor nagyobb a valószínűség, de csak a valószínűség. Egyáltalán nem biztos, hogy lesz. Mi az a vizsgálat pontosan, akkor nevezzük nevén? Hát egy rektális digitális vizsgálat, ugyanaz, mint a nőgyógyászatnál, csak néhány centiméterrel arrébb. Tehát egy végbélbe történő. Igen. Fogorvos fél óráig
tátja ki a szánkat, ugye, és közben még ott furogat is, és hát a gasztroenterológus pedig végignézi a beleket, és sorolhatnánk még tovább. Hát kellemes orvosi vizsgálat, keveset tudnék mondani, vagy nem is jut eszembe. Erre egyetlen, a másik pedig hát erre a bizonyos PSA vérvétel, amiről minden férfi már tud, a prostata, de nem prostata rák, de prostata specifikus antigén, ami egy fantasztikus dolog. Akkor Németországban voltam, akkor mondta a főnököm, hogy itt van valami új márker, erről mit sem érdekli. És akkor elkezdtem el foglalkozni, gyűjtöttem az anyagokat, a betegeket, és végül is Magyarországon az első vizsgálatot, az első erről szóló publikációt, előadást, azt én csináltam a kollégáimmal. Mert én láttam Németországban, hogy nagyszerű. Már Németországban elrepültem a Londonban az Európai Urológus Kongresszusra 88-ban. Már ott volt erről nekem egy előadásom, akkor még hát elég kevés betegszámmal, és ez ma olyan rutin vizsgálat lett, mint a vérkép, vagy nem tudom micsoda. És magyarul egy rektális vizsgálatból és egy PSA mérésből, ami ugye a vérből történik, 100%-osan megállapítható, hogy van-e valami baj, vagy nincs? Olyan nincs, ami 100%-osan. Fölveti a gyanút, és akkor bizonyítani kell. Van még egy képalkotó eljárás, a prostata MRI, vagy mágneses rezonancia vizsgálat, ami még erősebben fölvetheti a gyanút, de a biztos csak a prostata biopszia. Na most a prostata biopsziát... Ez egy mintavételt jelent. Egy mintavétel. Azt vakon csináljuk, és mellé is tudunk szúrni, de... Hogy érti, hogy vakon? Úgy, hogy egy ultrahangon keresztül, egy ultrahangon a betegnek a végbelébe, azon keresztül szúrunk, de az ultrahanggal kezdeti esetben a maga daganat nem látszik, csak a prostata. Tehát randomszerűen 12 helyről veszünk mintát, és akkor... Hát szerencsénk van, már idézőjelben a betegnek, akkor megtaláljuk a daganatot. Ha daganatja van és mellé szúrunk, akkor. De ha ezzel a MRI vezérrel biopsziát végezzük, ami a daganatra is ráutal különböző színkódokkal, akkor nagyobb a valószínűség, hogy eltaláljuk. Ez kicsit bonyolultabb vizsgálat, drágább is. Van, amikor nem érdemes, van, amikor indokolt, valamikor felesleges MRI segítségét kérni. Tehát ennek a részletezése nyilván medikus előadás vagy továbbképzés keretében tudnám elmondani. Akkor jól értem, hogy a páciens nem érez semmit, nincs semmi tünete, tehát nincs sűrű vizelés, meg semmi? Hát nem. Szerencséje van, ha mondjuk a rosszindulatú sejtek mellett a jó indulatúik is megszaporodnak, és megnő a prostata nagysága, és vizelési panaszt okoz, és ezért megy el a urológushoz. De a prostatarák önmagában, mondjuk a medikusoknak, hogy lehet vizelési zavar, lehet véres vizelet, de ez én szinte sose láttam. És ezzel mindig hozzáteszük, hogy nagyon-nagyon ritka esetben. Tehát magyarul nem lehet rá számítani. Magyarul, ha jól értem, ebből az következik, hogy ez egy önkéntes szűrés, ami az ember jól felfogott érdeke bizonyos kor fölött, szűrés jelleggel kifejezetten. Így van. Ezt bizonyították, Nyugat-Európában volt egy, talán 10 évvel ezelőtt, 12, egy Fritz Schröder nevű német származású holland professzor vezetésével. Hát most már a számokat nem tudom, mit tudom én. 130 ezer embert szűrtek, 130 ezer embert nem szűrtek, és akkor 3 évben megvizsgálták, és több lett a daganatos azokból, akiket nem szűrtek, vagy későbbi stádiumba kerültek kórismézésre. Tehát ez a Schröder-féle stádi európai vizsgálat, ez bizonyított. De egyébként aztán voltak más Tirolban, osztrákok még korábban csináltak ilyet. És nekünk is volt Magyarországon itt egy 20 ezres, valahol Rotterdamba tartottam róla egy előadást. 20 ezres minta? Minta, igen. Az első, az csak Orfiba voltam főorvos, 680 vagy mennyi ember jött el. Hát így is a Frankelle úton álltak sorba az emberek, úgyhogy majdnem kikaptam az igazgatótól. És ennek hány százalékánál derült ki, hogy van valami baj? Hát, ez is megírtuk dolgozatba, 3 és 6 között. Tehát 680-ból 3 és 6 ja, ember. 6% között. 6%. Tehát akkor az mondjuk 600-700, az 6-szor... Hát 20-30 beteg vagy. És más betegség is kiterült egyébként. Ugye tojelen a drágják, tiédvosan még mi van itt? Volt ilyen is. Mi lehet még, ami daganatos a férfi nemi és urológiai szerveknél? Akire emlékszem, ez az egyik nagyszüleimnek a szomszédja volt, pénisztumora volt. És nem vette észre? Hát nyilván látta, csak szégyelt elmenni orvoshoz.
Gondolom ez lehet a háttere. Azt operáltuk meg. Sikeres volt? Évekkel utána még mondta az öcsém, hogy láttam kerekezni az illetőt az utcán, de hogy aztán mi lett vele, nem tudom. Tehát akkor azt lehet mondani, hogy itt is a halandóság nagy mértékben javult? Vagy kitolódik. Természetesen prostatarák vonatkozásában sokat meggyógyulnak. Az elővettem elő, kezembe került egy tankönyv 1997-ből, megnyugodva olvastam, hogy elambazérbe lettem tanszékvezető, hogy már tulajdonképpen a prostatarákról nagyon sok mindent tudtunk. Ha végignézem, és végignéztem már egyszer, mit ír Íj és Géza a két világháború között a prostatarákról, hát azt, hogy van, meg tapintható végbélen keresztül, pont. Babics 50-es évek, 52-ben írt az első tankönyvét. Ő egy híres urológiai professzor volt. Igen. Elődöm elődjének az elődje. Babics Antal, hát abban az időben volt, hogy kiherélték a betegeket. Azt nem tudom, hogy 52-ben ez már gyakorlatilag vált. Én úgy tudom, hogy két néhány évvel később voltak az első kasztrációk. Tehát azért egy tapintás alapján egy kis tévedés, és a betegnek mind a két erejét kivették. El tudom gondolni, vagy el se tudom képzelni, hány ilyen műtét történt, és nem prostata állt mögött, rák állt mögötte, hanem mondjuk az ujjukkal egy prostata követ tapintottak, ami szintén olyan kemény göbb, vagy egy krónikus gyulladás. De hát ebbe kezdtem én is. Még biopszia se volt 74-ben a klinikán, PSA pláne nem volt. Hát szóval fiatalok néha érdeklődnek, hogy meséljek majd, mi volt 50 éve ezelőtt. És hát írtam is egy pár urológia történeti könyvet. Felmérhetetlen a fejlődés az elmúlt 5 évtizedben. Az informatikában is, meg a építészetben is, meg az autókészítésben is. De hát most az urológiáról vagy a medicináról beszélünk. Ez volt a Rákeltérítő. Szacsvai Lászlónak és dr. Romics Imrének köszönöm szépen a beszélgetést, hallgatóinknak pedig köszönöm figyelmüket. Nézzenek, hallgassanak minket a jövő héten is, iratkozzanak föl podcast csatornáinkra, van már bűnügyi, gasztronómiai, közéleti, környezetvédelmi és zenei műsorunk is. Aki pedig teheti, támogassa a Telexet. A viszonthallásra!